Következőnek az AI által támogatott kibertámadások jelene és jövője kerül terítékre. Ahogy lépünk ki a mesterséges intelligencia éve, 2023-as év hype-jából, fókuszunkat most arra irányítjuk, hogy a technológia miként alakítja át a kiberbiztonsági tájat a valós életben alkalmazható megoldások fényében. A SziContact-tól Béres Péter fog erről mesélni nekünk. Köszönöm. Sziasztok! Azt hiszem, nem takarok be nagyon. Amikor a ismerőseimmel vagy ilyen általános beszélgetéseken felhozom ezt a témát, hogy szerintük az AI mit fog hozni az életünkbe, akkor általában két megközelítés létezik. Az egyik az, hogy hát egy olyan fenevadat szabadítottunk el, amit nem nagyon fogunk tudni kordában tartani, és itt a világ vége. A másik meg általában az, hogy a teljesen optimista hozzáállás, hogy ez a legjobb dolog, ami történt az elmúlt években velünk. Megtaláljuk majd az összes betegségre az ellenszert, felszámoljuk a szegénységet, és az összes klímaváltozással kapcsolatos problémánkra választ kapunk. Az látszik, hogyha megnézitek a különböző felméréseket, hogy a Magyarországon is még elég tanácstalanok az átlagfelhasználók ezzel az egész AI-val kapcsolatban. Céges fronton már azt látjuk, hogy azért elég sokan elkezdtek mozgolódni, hogy mire is tudják használni ezt a technológiát. Ugorjunk vissza egy picit az időbe. 1959-ig kell visszamennünk, hogy a gépi tanulást, mint fogalmat, hát így találjunk róla bármilyen feljegyzést. Egyébként az IBM kezdett el mélyebben ezzel foglalkozni, és hogyha most megnézitek az AI-val kapcsolatos szabványkéréseket, akkor az IBM még most is elő van, és ez azt is mutatja, hogy bár 100 éves lett ebben az évben az IBM, azért elég új technológiákat is próbál alkalmazni. Volt egy érdekes gép 1961-ben, Cybertronnak hívták, ami, hát nevezzük öntanuló gépnek nagy túlzással, és az már napjeleket, beszédmintákat elemzett ilyen gépi tanulás segítségével, természetesen lyukkártyán. És akkor elérkeztünk a 2000-es évekig, amikor még alapvetően a gépi tanulás, meg az AI, hát az még nagyon messze volt ettől, de hogy valahogy így nézett ki, nagyon sok matek, tételbizonyítás, stb. Ezzel nagyon nem fárasztalak titeket, mert gondolom van benne részletek elég. Úgyhogy kicsit ugorjunk így a mostani korig előre, tehát napjainkig, ahol azt látjuk, hogy alapvetően elérhetővé vált a technológia nagyjából mindenki számára. Ezt talán úgy lehet egyszerűen megfogalmazni, hogyha van valamennyi dollár vagy valamennyi összeg a bankkártyátokon, akkor bármilyen modellt el tudtok érni, tudjátok használni, nagyon egyszerűen, akár ilyen drag and drop-pal össze lehet állítani a modulokat, és tudjátok használni. És itt még nem beszéltem arról, hogy nyilván vannak nyílt forrású megoldások is, amiket tényleg bárki használhat. Erre egy érdekes történet, ami körülbelül 2 hete történt, hogy a Elon Muskot valószínűleg nem kell senkinek bemutatni, őt lehet így szeretni, meg nem szeretni. Ebbe azért nem foglalnék most állást, de az biztos, hogy sokszor jó biznisz döntéseket hoz. És ő az OpenAI-nak, a ChatGPT megalkotójának a boardjába benne volt korábban, és beperelte az OpenAI-t, hogy nem tette nyilvánossá forráskódot. Ez megtörtént, és 2 nappal rá kihozta a saját open source AI modelljét. Úgyhogy hát ilyenek történnek. És akkor az a fejlődés hozta azt meg, hogy ezt a média hype-ot, meg ezeket a megoldásokat, amiket valószínűleg ti is ismertek, lehetne a Bingbe beépülő AI-t, ChatGPT-t, Midjourney-t, de itt sorolhatnám igazából napestig azokat a megoldásokat, amiket lehet használni. Eljutottunk addig, hogy alapvetően a mindennapi életünk részévé váltak ezek a megoldások. És nézzük, hogy így az elmúlt hetekben miket lehetett látni, így mozgolódást, amik a legnagyobb vízhangot, sajtóvízhangot kiváltották. Egy példa, a Google a Goose-nak nevezett projektjét bemutatta, ami alapvetően arra szolgál, hogy a saját munkavállalóiknak a kódelemzést és a hatékonyabb munkavégzést segítse.
Szórát, vagy Szórának talán így a legegyszerűbb nevezni, az OpenAI bemutatta, még egyébként publikusan nem érhető el. Ez arra szolgál, hogy különböző promptok, parancsok által ilyen egyperces rövid videókat lehet generálni, és elég impresszív dolgok születnek. Rákerestek YouTube-on, meg lehet találni a bemutatkozó videóját ennek. Ezen felül a Lenovo megjelentetett egy olyan hírt, hogy 2024-ben ő egy AI-val támogatott operációs rendszert fog a piacra dobni. Hát így elgondolkoztam, hogy a Microsoft már valószínűleg a sarokba így remeg, hogy úristen, milyen jó lesz ez a Lenovo oprendszer. Majd meglátjuk, de azt látjuk, hogy azért ez is kezd kibontakozni. És kicsit visszagondolva az egyetemi éveimre eszembe jutott, vagy találtam egy ilyen hírt, ami az alkoholról szól, hogy egy lengyel rumgyártó kinevezte az itt látható hölgyet, nevezzük Mikának, vezérigazgatónak. Hát meglátjuk, elég korlátozott funkciókat adtak a kezébe, de alapvetően ez is elérhető már, és elég, ha csak magyarországi példával élve a Hell Energy-nek a AI-val generált energiaitalára gondolunk. És hogy kicsit úgymond hazabeszéljek, most engedjétek meg, hogy a tanszék nevét ne olvassam föl, de hogy a médiainformatika szó az átnevezésre kerül már itt a BM-én is mesterséges intelligenciára, hogy alapvetően így ti is találkozhattok ezzel személyesen is. És azt látjuk, hogy a mesterséges intelligencia nagyon sok területen nagyon jól teljesít. Ugye két példát láthatunk, 97-ben Kasparovot legyőzi a gép sakkban, és a másik pedig egy kínai játék. És meg tudja azt valaki mondani, vagy tippelni, hogy szerintetek mi az a tulajdonság, ami miatt ezekben az AI nagyon jól működött? Bekiabálással nyugodtan lehet. Igen, valószínűleg elég sok tulajdonság van. Én amit kiemelnék most az, hogy ezekben a játékokban, vagy ezeken a területeken vannak szabályok, amiket úgymond le lehet programozni, és a mesterséges intelligencia vagy a gépi tanulás tudja ezt követni. A probléma a mi területünkön az, hogy alapvetően az IT security-ben nincsenek szabályok, és így a sötét oldal mindig megpróbálja áthágni ezeket a szabályokat, vagy új technológiákat alkalmazni, amiket eddig nem használtunk. És hogy milyen támadásokkal találkozunk a napjainkban? Hát az egyik a maszkolás és az obfuszkálás, ami hát nagyjából, hogyha ezeket a példákat hozzuk, akkor így néz ki. Itt egyébként a maszkolásra egy érdekes hír látott napvilágot körülbelül egy hónapja, hogy kínai diákok egy olyan kabátot fejlesztettek ki, amit elrejti őket a térfigyelő kamerák elől. Hát így gondolkoztam, hogy lehet ezek a srácok már valami bentlakásos iskolában vannak most valahol vidéken. Úgyhogy hát érdekes dolgok. A másik, hogy ezt, hogyha megnézitek ezt a jobb oldali képet, akkor itt az látszik, hogy én azt gondolom, hogy biztos, hogy volt valami magyar a tesztelő csapatban, mert a magyarok nagyon jó megoldását, a fekete szikszalagot alkalmazták arra, hogy a Teslát átvágják, és egy ilyen 35-ös mérföldes táblánál 85-re gyorsított a Tesla egy ekkora kis, nevezzük hacknek. A sebezhetőségekről fogok egy picit később beszélni, de ami talán kicsit rémisztőbb, és már ez is itt van a nyakunkon, hogy a Boston Dynamics-nak, meg lehetne még más példát is mondani, a Boston Dynamics-nak a robotját felszerelték különböző fegyverekkel. Hát ha eljutunk addig, hogy autonóm fegyverek lesznek, és már nem lesz emberi beavatkozás, akkor én azok kicsit félek, hogy mi fog történni velünk. Az egyik legfontosabb, amit a kiberbűnözők is kihasználnak, az a média hype. Miért ne? Mindenki erről beszél, és nagyon sok olyan hamis ChatGPT doménbejegyzést, e-mail kampányt, vagy különböző kiegészítőket láttunk, amit alapvetően arra találtak ki, hogy félrevezessék a felhasználókat, és valamilyen formában megfertőzzék a gépüket. És nyilván a legegyszerűbb példa, megkérdezem, hogy ki írt már káros kódot ChatGPT-vel?
akkor lerakom. Jó, szóval nem írunk káros kódot ChatGPT-vel, de lehet, vagy meg tudjuk kérni, hogy írjon nekünk phishing e-mailt például, amit elég nagy számban tudunk publikálni a célközönség felé. A fake news és a deepfake-ről hamarosan egy kicsit több szót majd ejtek, de ami érdekes, hogy sérülékenységek feltárására és annak kihasználására is már használják ezeket a technológiákat. És akkor picit időzzünk el itt a deepfake-nél, és 3 példát hoznék erre. Az egyik az, amikor megtörtént eset Nagy-Britanniába, elmentek sítáborba az egyik iskola tanulói, és az egyik lánynak a szüleit felhívták, hogy elég nagy összeget, szemmel láthatóan nagy összeget, $1 millió, ha jól látom, ezt nem is értem, hogy gondolták, hogy ki fogják fizetni, követeltek a lányukért cserébe, és ez úgy hangzott ez a telefonbeszélgetés, hogy a elrabló hívta a szülőket, hogy itt van velünk a lányod, és hogyha vissza szeretnéd kapni, akkor fizess ennyit meg ennyit, és a háttérben meg a lánynak a hangja hallatszott, hogy kiabál, hogy anya, segítsetek. És elég egyszerűen ki tudták szűrni, hogy ez egy kamuhívás, mert hogy felhívták a lány barátnőjét, és megkérdezték, hogy figyelj, ott síel szara melletted, és akkor mondta, hogy igen. Úgyhogy nyilván nem fizették ki ezt az összeget, de hogy nagyon magas szintre jutott már ez a deep voice és deep cloning, tehát nagyon nagy problémákat fog ez jelenteni ebben az évben is már. A másik, hogy láttunk arra példát, mert azt hiszem $26 millió a legtöbb, amit így kifizettek, hogy egy cég vezérigazgatója nevében felhívták a pénzügyi vezetőt, hogy ennyi meg ennyi összeget utaljon át, és mivel az ügyvezető hangja volt, ezért a pénzügyi vezető átutalta. Úgyhogy azért képzeljük el, hogy $26 millió azért az nem kevés. És ugyanezt a technológiát használhatják ki a manapság, hát azt mondjuk, hogy a legbiztonságosabb autentikációs megoldásoknak a megkerülésére, a biometrikus azonosításra. Tehát alapvetően azt látjuk, hogy a jövőben nem lesz elég az arcunk, az ujjlenyomatunk, a hangunk arra, hogy megvédjük a fiókjainkat, pénzünket a támadók elől. És ami itt egy adalék, hogy az USA-ban és az EU-ban is az egyik, tehát az legelfogadottabb autentikációs megoldás, legbiztonságosabb autentikációs megoldás a biometrikus azonosítás. És akkor kicsit tovább menve nézzük azt meg, hogy mit tudnak tenni a kártevő terjesztők. Hát alapvetően új kódokat létrehozni. Most mi azt látjuk, hogy jelenleg még elég gyenge minőségűek ezek a kódok, de sokkal nagyobb mennyiségben és sokkal gyorsabban tudnak ilyeneket generálni, ami nyilván már magában is egy nagyobb veszély, és az AI képes arra, hogy azokat a mintákat felismerje, amit például egy vírusvédelmi megoldás detektál, és így látva az utolsó példát, képes lesz arra, hogy olyan kódot generáljon emberi energiabefektetéssel, ami meg tudja kerülni akár ezeket a védelmeket. Szerencsére nyilván a mi oldalunkon is vannak ilyen jellegű fejlesztések, úgyhogy ott járunk, hogy nagy számban lehet ezeket detektálni, de alapvetően ez egy valós veszély lesz a jövőben is. De körülbelül 2-3 előadással ezelőtt fölmerült a Ransomware as a Service-nek a létjogosultsága, jelenléte. Itt behoznám a AI as a Service-t is. Ezt úgy képzeljétek el, például itt a WormGPT, vagy ott a jobb sorokban láthattok még egy pár példát, vagy az AutoGPT-t is említhetném, hogy valaki teljesen hozzáértő átlagember azt mondja, hogy nekem van $300, $500 arra, hogy hát egy nagyobb összeget keressek bizonyos támadások által. Előfizettek egy ilyen szolgáltatásra, az AI a kiszivárgott vagy a dark webben lévő adatokat elemzi, összeállít számotokra, vagyis hát saját maga számára egy ilyen adatbázist, akit meg lehet támadni, saját maga megírja a phishing levelet, el is küldi, és az egész folyamatot végigköveti, végigvezérli, és nektek csak hátra kell dőlnötök, és élvezni a befolyó összeg jótékony hatását. Úgyhogy hát igen, ez már, ahogy mondani szoktam, nem a szürke zóna. És ami még
talán egy nagyon nagy veszély lehet a jövőben. Ezek a zero day támadások, ezek ugye azt jelentik, amit még senki nem fedezett fel, vagy nem használt ki. Erre láttunk már példát, hogy megpróbáltak ilyen jellegű kódokat vagy kutatásokat végezni. Itt az a szerencse, hogy elég régóta foglalkozik már a jó oldal is ezzel a technológiával, egyébként ezt fuzzingnak nevezzük, rá tudtok keresni. Ez nagyjából azt jelenti, vagy azt akarja, hogy ilyen véletlenszerű vagy nem valid adatokkal mérgezik, vagy táplálják az AI-t, és így lehetőség van arra, hogy különböző sérülékenységeket meg lehessen találni a kódokban. És ahogy itt látszik a cikkben, a Google azt publikálta egy pár éve, 2019-ben konkrétan, hogy nagyjából 20 000 sérülékenységet fedezett fel ezzel a fuzzing technológiával, nem csak a saját megoldásaikban, hanem alapvetően így a piacon lévő megoldásokban. És hogy miket látunk most is még, és mik lehetnek a jövőben. Az egyik az álcázó tevékenységek, ami egy nagyon érdekes terület. Itt nagyjából azt kell elképzelnetek, hogy van egy hálózati forgalom, valahogy bejuttatnak egy kódot, és akkor az AI elkezdi elemezni azokat a mintákat, amit ő lát a hálózati forgalomba, és akkor azt mondja, hogy hát jó, most akkor így 1 hónapot, 3 hónapot itt bennmaradok, és akkor ez alatt így létrehozok majd egy olyan támadókódot, amit biztos, hogy senki nem fog észrevenni, és kész, megvan a baj. Flagek azonosítása, itt arra gondolok, hogy számos olyan példa volt a múltban is. Tegyük fel egy Észak-Koreához köthető támadó csapat, ilyen orosz nyelvű bejegyzéseket rakott a kódba, hogy így elterelje az elemzők figyelmét, és hasonló ez az önmegsemmisítő mechanizmus is. Ez annyit jelent, hogyha észreveszi a kód, hogy például virtuális környezetben fut, akkor azonnal leállítja a futását. És a fertőzött infrastruktúrának a monitorozására hoztam egy ilyen gyakorlatibb példát, amivel mi találkoztunk egy pár éve. Ez a Emotet botnethez kapcsolódik, elképzelhető, hogy hallottatok róla, elég nagy sajtóvízhang volt ezzel kapcsolatban. Itt azt láttuk, hogy próbáltunk beférkőzni így a bandának az életébe, és valamilyen információkat kiszedni, vagy a személyektől, vagy a gépektől. És azt láttuk, amikor így sikerült valamilyen kérdést átjuttatni a szűrőjükön, akkor így hirtelen lekapcsolták a forgalmat, nem válaszoltak, és akkor ebből így azt gondoltuk, hogy hú, hát elég felkészült csapattal van dolgunk, biztos valami hasonló infrastruktúrával bírnak, minden pénz, paripa, minden van, és az ukrán rendőrséggel is együtt működtünk, és egyszer csak eljuttatták hozzánk a bandához köthető letartóztatás felvételeit, és ezt láttuk. Hát itt kb. Csak egér nem volt a gépekben, kb. minden por és teljesen elképesztő dolgok. Úgyhogy az üzenet ezzel csak az lett volna, hogy kicsit azt érzem, hogy sokszor túl misztifikáljuk jelenleg még ehhez az AI-hoz kapcsolódó támadásokat, de az látszik, hogy ez tényleg már nem a jövő, hanem itt van velünk, és foglalkoznunk kell ezzel a területtel. Szerencsére a védelmi oldalon is nagyon nagy energiákat fektetünk mi is, meg a többi gyártó is abba, hogy ezeket a típusú új technológiákat minél jobban tudjuk kezelni, és fel tudjuk venni velük a versenyt. És van alapvetően 3 üzenetem vagy jó hírem. Az egyik az, hogy én azt gondolom, hogy a mesterséges intelligencia nem jó vagy rossz, hanem ez is egy eszköz lesz. Valószínűleg mindenki megtalálja majd a következő években azt, hogy mire tudja használni. Én biztos vagyok benne, hogy ti is próbálgattátok, és már néztétek, hogy hol lehetne ezt jó célokra használni. Nem lesz egy ilyen silver bullet, ami mindent megold, és a jó hír, mert nem sokára ti is kiléptek a piacra, hogy ránk, emberekre így a jövőben is mindenképp szükség lesz. És hoztam egy magyar promptmaster.com a weboldal, el tudjátok érni. A HÖOK-nak van egy együttműködése ezzel a céggel, ahol prompt engineereket képeznek. Számomra nagyon vicces, mert ez a pozíció alapvetően 3 éve még nem is létezett, és most már mindenki senior prompt engineert keres. Nem tudom, hogy lesz ez megoldva, de az a lényeg, hogyha szeretnétek, akkor nagyjából $1 ezt a
alacsonyabb csomagú prompt engineering tanfolyamot el tudjátok érni a Hoyokon keresztül. Bátorítok mindenkit, próbálgassa, nézegesse meg, igazából semmi kötelezettséggel nem jár. Igen, ez hozzátartozik. A podcastunkat csak azért említeném meg, mert most itt a standunknál nagyon sok olyan kérdést kaptunk, hogy érdekel titeket az IT security, de nem nagyon tudjátok, hogy milyen területek vannak, honnan induljatok el, és mi itt megpróbálunk így a legaktuálisabb IT security témákról nagyon közérthetően megnyilvánulni, úgyhogy javaslom, hogy hallgassátok, és köszönöm szépen a figyelmet, hogyha bárkinek majd kérdése lesz, akkor a kérdés részen megválaszolom, vagy a standnál még kint leszünk, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen. Első kérdés az lenne, hogy hogyan lehet kiszűrni a deepfake médiatartalmakat, és hogy lehet ellenük védekezni? Nehezen, jelenleg. Most készülnek olyan toolok, már elérhető egy pár, ami elemzi a tartalmat, és meg tudja mondani, hogy akkor ez egy AI által generált tartalom vagy sem. EU szinten most fogadták el múlt héten az AI Act nevű törvényt, ami alapvetően erre is valamilyen szinten választ fog adni, de az látszik így a közeljövőre vonatkozóan, hogy valamilyen jellegű vízjelezés lesz ezekbe a tartalmakba, amit lehet majd használni, hogy felismerjük ezeket a tartalmakat. A probléma az, hogy 2024-ben nagyon sok választás lesz, tehát több mint 2 milliárd ember fog választani Indiától Amerikáig, és már most is látszik, hogy akár Szlovákiában, akár a UK-ben volt erre példa, hogy a Deep Voice-t meg a Deepfake-et használták különböző lejárató kampányokra, vagy a Pufis Jackis pápáról ne is beszéljünk, úgyhogy... De az a vicces része. Köszönöm. És elképzelhetőnek tartod, hogy a jövőben teljesen lehetetlen lesz megkülönböztetni a deepfake-t és a valóságot? Én azt gondolom, hogy kicsit külön választanám az ilyen tömeges deep voice vagy deepfake tartalmat. Azokat nagyon nehéz lesz, hogyha nem lesznek ilyen vízjelezéses vagy bármilyen technológiai megoldások rá. Az ilyen jellegű csalásokat, amit említettem, hogy valakit felhívnak, hogy a lánya vagy valamilyen családtagja bajba került, vagy elrabolták, ott én azt gondolom, hogy még sokáig, ha ismerjük a családtagunkat, akkor azért megkülönböztethető lesz. Én próbálkoztam, meg tesztelem ezeket a hangklónozós technológiákat. Magyar nyelven még elég döcögős, tehát hogy megint a magyar nyelv szerintem egy kicsit védelmet biztosít nekünk, de a többi nyelven már nagyon jó minőségben használható ez, úgyhogy nagyon nehéz lesz szerintem ezzel küzdeni. Köszönöm. És lehetséges AI-t felhasználó támadás ellen szintén AI-t használó védekezés? És ez hogy nézne ki, és ki nyerne? Persze, hát ez már itt van, tehát a mi megoldásainkban is már a 2000-es évek elejétől vannak bizonyos szintű machine learning, vagy gépi tanulás, transformátorok, stb. Tehát, hogy van ilyen jellegű védelmi mechanizmus, ezek egyre nagyobb szerepet kapnak, ahogy látjuk ezeket a fejlődő támadási technikákat. Nyilván választ kell adnunk nekünk is erre, de ez abszolút beépülve már elérhető mindegyik nevesebb gyártónak a megoldásába. És milyen autentikációs formák megjelenésére számíthatunk, miután már a biometrikus azonosítás sem lesz biztonságos? Igen, hát ez egy nagyon jó kérdés. Csípőből elég nehéz erre válaszolni. Én azt látom, hogy valamilyen kombinált megoldások lesznek azok, amik, tehát hogy a többfaktoros is többfaktoros lesz, és akkor talán kicsit biztosabban mondható az, hogy mi vagyunk. Meg nyilván vannak olyan biometrikus azonosítási metódusok, amit nagyon nehéz jelenleg, retina, a vénaszkenner, stb. Csak hát ezt meg nagyon nehéz alkalmazni minden területen. Nyilván egy új lenyomatot vagy egy Face ID-t azt azért sokkal könnyebb beépíteni, akár egy telefonba, ahogy látjuk. Úgyhogy vagy az, hogy modulárisabb és több ilyen autentikációs, vagy az, hogy a fejlettebb vagy a nehezebben hamisítható technikák lesznek, amik előre törnek. Köszönöm szépen. Köszönöm.